Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért számít egyáltalán, hogy élünk-e? Üdvözöllek a Nettanár csatornán. A mai napon azt fogjuk körbejárni, hogy lehet-e bármi jelentősége az életünknek egy hatalmas, közömbös világegyetemben. Kérlek, maradj velem, és utána beszélgessünk róla a komment szekcióban. Képzeld el, hogy egy este az autópályán hajtasz, miközben egy hatalmas kamion balról hirtelen eléd vág. Fékezel, rántasz, a jármű pörögni kezd, a világ lelassul. Egy pillanatra megfagy az idő. Ez megtörtént Sean Carroll-lal, a világhírű elméleti fizikussal, és nem halt meg. De megtapasztalta, milyen törékeny az élet. És ezzel együtt azt is, mennyire abszurdnak tűnhet a kérdés. Számít-e egyáltalán, hogy élünk? Nézd meg az univerzumot. 1200 milliárd galaxis. Mindegyik 100 milliárd csillagot tartalmaz. Mi pedig itt vagyunk, egy porszem méretű bolygón, egy teljesen átlagos csillag körül. Ránézésre teljesen lényegtelen, hogy élünk-e vagy sem. A világegyetem működik nélküled is. Naprendszerek születnek és halnak meg. Fekete lyukak nyelik el a csillagokat. A kvazárok sugároznak, a galaxisok ütköznek, és te közben épp reggelire megkentél egy szelet vajas kenyeret. Hát nem nevetséges? És mégis, itt vagy. Gondolkodsz. Hallgatod ezt a podcastot. Törődsz a kérdéssel, számítok-e én? Ez már önmagában lenyűgöző. Egy rakás szén, oxigén, hidrogén gondolkodik önmagáról. Sőt, kérdez, a világegyetem legtöbb része nem tesz ilyet. A Jupiter például nem szokott egzisztencialista válságba kerülni. A galaxisok nem éreznek magányt. Mi viszont igen, mert nem csak létezünk, hanem élünk. Érzünk, célokat keresünk. És azt kérdezzük, mi értelme ennek az egésznek? Ez a kérdés nem csak filozófiai nosztalgia. Ez egy biológiai szükséglet. Az emberi agy ugyanis nem csak a külvilágot figyeli, hanem saját magát is. Ezt hívjuk öntudatnak. Az öntudat pedig nem tűri a bizonytalanságot. Olyan, mintha egy tükör nem csak visszaverné a fényt, hanem magáról is kérdezgetné, miért vagyok ilyen homályos ma reggel. Ezért keresünk okokat. Ezért alkotunk mítoszokat, vallásokat, elméleteket. Ezért írunk verseket és teszünk esküt a házasságkötőteremben. A legmélyebb szinten ugyanis nem az univerzumnak kell számítania ránk, hanem nekünk kell megtalálnunk, hogyan számítsunk egymásnak. A modern tudomány elvette tőlünk a klasszikus vigaszt. Nincs végső cél, nincs isteni rendező. Nincs objektív fontossági sorrend, amely szerint te vagy én többet érünk, mint egy köd az Androméda galaxis peremén. Ez elsőre sokkoló, de most kapaszkodj meg. Ez épp ettől felszabadító. Ugyanis ha a jelentőség nem jön kívülről, akkor belül születik. Ha az univerzum nem írta meg előre az értelmünket, akkor mi írhatjuk meg saját magunknak. És ebben rejlik az ember különlegessége. Nem abban, hogy örökké él, hanem abban, hogy múlandósága ellenére is képes értelmet adni a pillanatainak. Sean Carroll azt mondja, életünk nem anyagtalan lelkek akaratából nyeri el értelmét, hanem épp attól, hogy anyagi valóságként képesek vagyunk szeretni, gondolkodni, dönteni, emlékezni. Nem annak ellené számítunk, hogy atomok vagyunk, hanem épp azért, mert ezek az atomok össze tudnak állni valami nagyszerűvé. Az élet nem egy dolog, nem palackozható, nem raktározható, nem megőrizhető. Az élet egy folyamat, mint a tánc, mint a zene, mint egy nevetés, amit nem lehet visszatekerni, csak újra átélni. És ha már így van, akkor talán nem az a legjobb kérdés, hogy számítunk-e, hanem az, hogy hogyan tehetjük fontossá a létezésünket. Mert végül is lehet, hogy az univerzum nem kérdezi meg tőlünk, mit akarunk. De mi mégis válaszolhatunk. Mégpedig azzal, hogy élünk.
gondolkodunk, szeretünk, és értelmet adunk a saját történetünknek. Akármilyen kicsi is az a történet egy galaxisokkal teli világegyetemben, és talán épp ettől lesz igazán nagy. Valóban csak atomok vagyunk, vagy több is rejlik bennünk. Amikor azt mondjuk, hogy az ember csak atomokból áll, az első reakció gyakran valami ilyesmi. Mi az? Hogy csak? Hogy lehet ezt ilyen lekezelően mondani? Pedig a tudomány szerint tényleg csak atomokból vagyunk. Ugyanazokból az elemekből, amelyek a csillagokat, a port, a köveket vagy a bolygókat is alkotják. Hidrogén, szén, nitrogén, oxigén. A különbség köztünk és egy maréksár között csupán az elrendeződés. Mármint legalábbis első ránézésre. Na de álljunk csak meg itt egy pillanatra, mert ez az egész csak atomokból állunk kijelentés valójában nem is annyira lesújtó, mint ami ennek elsőre tűnik. Inkább lenyűgöző. Sőt, ha jobban belegondolunk, egészen fenséges. Ugyanis ha igaz, hogy minden, amit érzünk, gondolunk, teszünk, pusztán anyagi részecskék bonyolult táncának eredménye, akkor ezzel nem csorbul az ember méltósága. Épp ellenkezőleg, mert az anyagit olyan sokáig lenéztünk, most hirtelen felfénylik. Hirtelen kiderül, hogy képes zenét írni. Megtanulhatja Einsteint. Meg tud bocsátani, nevetni, sírni. A csillagok porából öntudat emelkedik. Ez a gondolat, amit Sean Carroll poetikus naturalizmusnak nevez, azt mondja, az univerzum egyetlen összefüggő rendszer. Nincs külön világ a léleknek, és egy másik a testnek. Nincs misztikus fátyol, amit félre kellene hárítanunk, hogy rálássunk a valódi énünkre. Nincs külön anyagi és szellemi dimenzió. Csak a természet van, és a természet maga elég ahhoz, hogy megmagyarázza mindazt, amit átélünk. De várjunk, akkor hol van benne a szerelem, az önfeláldozás, az ihlet? Ezek is csak részecskék mozgása? Egy jól irányzott neuronkisülés az agyban? Igen és nem. A helyzet ennél sokkal árnyaltabb és gyönyörűbb. A poetikus naturalizmus szerint az igazán fontos dolgok, mint a szeretet, az erkölcs, az egyén, valóban nem jelennek meg a kvantummező elmélet egyenleteiben. Az elektron benne van. A házasodni készülő költőnő nincs. Mégsem mondhatjuk, hogy utóbbi nem létezik, mert létezni nem csak egyféleképpen lehet. A világot le lehet írni alapszinten részecskékkel és mezőkkel, de egy másik szinten, az emberi szinten más nyelvet használunk. Nem azért, mert nem vagyunk képesek a fizikai nyelvre, hanem mert nem praktikus. Senki nem mondja a párjának, a kvantumállapotod alapján a szívritmusom szignifikáns szinkronizációs változást mutat. Azt mondjuk, szeretlek, mert ez az a nyelv, amit az adott szinten használunk, és ez is valóság, csak másik szinten. Ugyanúgy igaz, hogy a testhőmérsékleted 36,6 fok, és az is, hogy melegszívű ember vagy. Ugyanaz a valóság, különböző szemszögekből. A legmélyebb szint, a fizika, egy szűkszavú világleírás. Olyan, mint egy partitúra. Nem tartalmaz dallamot, érzelmet, könnyet, a hangjegyeket. De ezekből a hangjegyekből jön létre a zene. A szabályok ridegek, de amit építünk velük, az lehet gyönyörű. És itt jön a nagy csavar. Nem az a kérdés, hogy csak atomok vagyunk-e, hanem hogy milyen történeteket tudnak ezek az atomok elmesélni önmagukról. Ha a válasz az, hogy tudnak szerelmes verset írni, új elméleteket alkotni, segíteni másokon, álmodni, gyógyítani, akkor ezek az atomok sokkal többet jelentenek, mint a puszta fizikai jelenlét. A poetikus naturalizmus azt mondja, igen, a valóság egységes, de a beszédmódjaink sokfélék lehetnek. Egyetlen világ van, de rengeteg érvényes nyelv létezik hozzá. A molekulákból álló ember lehet tudós, anya, hős vagy hazug.
Attól függően milyen szinten nézzük, és mindegyik szintnek van létjogosultsága, az atom valódi, de a könyvrajongó kamasz is az. Tehát nem vagyunk csak atomok. Mi vagyunk azok az atomok, akik kérdeznek, hogy csak ennyi volna, és aztán nedvetve válaszolnak maguknak, dehogy, ez csak a kezdet. Mit jelent az, hogy a világ természetes? Képzeld el, hogy az éjszaka közepén kimész a ház elé, és egyszer csak egy furcsa zöld fény jelenik meg az égen. Semmi hang, semmi mozgás, csak lebegott, halkan vibrálva. Aztán eltűnik. Mi volt ez? Egy drón? Egy meteor? Egy marslakó hajója? Vagy egy jel a túlvilágról? Az emberek mindig is próbálták megmagyarázni a szokatlan jelenségeket. Hol istenekkel, hol szellemekkel, hol sárkányokkal, hol ufonautákkal. De a modern tudomány, legalábbis Sean Carroll értelmezésében azt mondja, álljunk meg egy pillanatra. Ne kezdjünk rögtön misztikus feltételezésekbe. Először vizsgáljuk meg a természetet. Ugyanis minden, amit tapasztalunk, abból a világból származik, amit úgy nevezünk természet. De mi is az a természet? Ez nem olyan egyértelmű, mint elsőre hangzik. A természet nem csak fák, folyók, meg madárdal. A természet minden, ami van. A világ egészének legmélyebb szerkezete. A galaxisok keringése, a molekulák remegése, az emberi gondolatok felvillanása az agyban, mindez a természet része. És ami fontos, a természet törvényszerűen működik. Ez az, amit naturalizmusnak hívunk. Egy olyan világnézet, amely szerint nincs semmiféle természet feletti dimenzió, nincs külön szféra a szellemeknek, isteneknek vagy mágikus erőknek. A természet minden, ami létezik, és minden, ami történik, annak része. Nem szükséges más magyarázat. Ez elsőre idegnek tűnhet, hiszen ha nincs valami több, akkor hova lesz a csoda? Hová tűnik a misztikum, a varázs? Nos, sehová, ugyanis a természet nem unalmas. Ellenkezőleg, a természet minden szigorú törvényével együtt lenyűgözően gazdag és meglepő. Gondolj csak a szivárványra, a kvantumugrásokra, a DNS-re, a csigavonalban forgó galaxisokra, a hópelyhek szimmetriájára. Ezek nem természetfeletti dolgok, ezek a természet csodái. A tudomány nem elveszi a varást, hanem megtanítja, hogyan értsük meg. És ami még fontosabb, a természet nem akar semmit. Nincs célja, nincs szándéka. Nem valaki dönt úgy, hogy történjen ez vagy az. A természet csak működik, törvényszerűen. Olyan, mint egy végtelen szőttes, amelyben minden szál másikhoz kapcsolódik, de nincs szövőmester. Ezért mondja Sean Carroll, a természet nem mondja meg, hogy miért történik. Az csak történik. A miért kérdését mi tesszük fel. Mi akarjuk érteni az okokat. Mi keressük az értelmet. De itt jön a lényegi különbség. A természeti törvények nem adnak miérteket, csak hogyanokat. A gravitáció nem mondja meg, miért esik le a toll, csak azt hogyan. Az evolúció nem indokolja, miért van szerelem, csak elmagyarázza, hogyan alakulhatott ki. Ez sokakat zavartba ejt. De hát akkor semminek nincs értelme? Kérdezik. És a válasz az nem a természet szerint. De ez nem jelenti azt, hogy számunkra ne lehetne. A jelentés nem kívülről jön, belőlünk születik. A naturalizmus épp ezt mondja. Nincs fentebb világ, ahonnan az értékek, célok, szabályok jönnének. De ez nem baj, mert mi magunk vagyunk azok, akik jelentést tudnak adni a dolgoknak. Nem azért szeretjük a gyermekünket, mert egy természetfeletti parancsolat azt mondja, hanem mert biológiailag, társadalmilag és érzelmileg erre hangolódtunk. És ez bőven elég. A poetikus naturalizmus épp ezt a szemléletet ötvözi. A világ egyetlen természetes rendszerként működik, de többféleképpen beszélhetünk róla. Másként írjuk le egy kő esését, és másként egy szívfájdalmat. Mindkettő valóságos, csak különböző szinteken. A természet nem válaszol.
nem suttog titkokat, nem küld jeleket. De mi emberek képesek vagyunk kérdezni, keresni, értelmezni. És ez már önmagában is természet fölötti nélküli csoda. Nem kell varázslat, ha már maga a létezés is lenyűgöző. És nem kell másik világ, ha ebben az egyben ilyen gazdagon benne van minden. Tehát mit jelent az, hogy a világ természetes? Azt, hogy minden, amit érzékelünk, amit tudunk, amit gondolunk, ebben az egyetlen valóságban történik. Egy valóság van, de ezerféle módon értelmezhetjük, és ettől lesz a természet poétikus. A világ rendje, van-e mögötte terv, vagy csak minta? Állj meg egy pillanatra, nézz körül. A toll az asztalon marad, nem lebegel. A víz lefele folyik, nem felfelé. A nap reggel felkel, este lenyugszik. A szívünk ritmusosan ver. A számológép mindig ugyanazt az eredményt adja ugyanarra a műveletre. Ez nem véletlen. Ez rend. De vajon honnan jön ez a rend? Van valaki vagy valami, aki fenntartja, vagy a világ magától működik így? Az emberek évezredeken át hitték, hogy a világrend mögött egy szándék áll, egy isteni kéz, amely mozgásban tartja a napot, irányítja a vihart, vagy eldönti, mikor születik meg egy gyermek. Ez volt az intuitív válasz. Valakinek muszáj ezt csinálnia. Aztán jött a tudomány, és megmutatta, nem kell kéz, elég a szabály. Amikor Galileo megmérte a lejtőn guruló golyó gyorsulását, amikor Newton leírta a gravitáció törvényét, amikor Maxwell megalkotta az elektromágnesesség egyenleteit, mindegyikük ugyanazt bizonyította, a világ mozog, működik, változik önmagától. Nem szükséges hozzá sem Isten, sem szellem, sem titkos mozgatóerő. Ez az, amit Sean Carroll így fogalmaz meg, a világ magától mozog. Ez nem azt jelenti, hogy nincs rend, hanem hogy a rend nem külső akaratból fakad. A rend magában a természetben van kódolva. A dolgok nem azért esnek lefelé, mert valaki lenyomja őket, hanem mert így működik a téridő szerkezete. Ez hatalmas változás. Olyan, mintha leszerelnénk a világ színpadáról a karmestert, és kiderülne, hogy a zenekar magától játszik. Sőt, mindig is úgy játszott, és nem hamisan. De hogyan lehet, hogy ez a rendszer, amit törvények, egyenletek, mintázatok határoznak meg, ennyire stabil, ennyire elegáns, ennyire kiszámítható? Nem épp ez utal egy tervezőre. Nos, nem feltétlenül. Itt érdemes megállnunk egy kulcsfogalomnál, mintázat. A természet nem akar rendet, csak olyan, hogy törvényszerű viselkedést mutat. Amikor a hold kering a Föld körül, nem azért teszi, mert valaki odaírta egy kozmikus jegyzettömbbe, hanem mert ez következik abból, hogy anyag, tér és idő hogyan viselkednek. Ez a mintázat nem célzott, nem vezet sehova, nem jelent semmit. Csak van, de attól még felismerhető. És ami igazán érdekes, mi emberek képesek vagyunk felfedezni ezeket a mintákat. Gondolj csak bele, egy csimpánz nem ír egyenleteket. Egy veréb nem fogja fel, hogy miért hull a falevél. De mi igen, nem csak érzékeljük a világot, med is értjük. Képesek vagyunk meglátni benne az ismétlődést, a szabályt, a logikát. Ez az, ami az emberi tudomány erejét adja. De térjünk vissza a kérdéshez. Ha minden törvényszerű, akkor nincs is helye a véletlennek? Ó, dehogy nem. A természetben sok minden látszik kaotikusnak, de ez nem ugyanaz, mint a valódi káosz. Egy falevél esése például kiszámíthatatlan, mert annyi apró tényező befolyásolja. De mindegyik tényező maga is egy törvény szerint működik. A véletlen tehát gyakran csak a mi tudásunk hiányosságából fakad. És akkor jön a végső kérdés, ha ennyi szabály van, akkor miért vagyunk mégis szabadok? Hogyan hozunk döntéseket, ha a világ determinált? A válasz: többféle szint létezik,
Egy részecskéről elmondhatod, merre fog menni. De egy emberről? A tudományos determinizmus nem egyenlő azzal, hogy az életed már meg van írva. Mert bár az alapok törvényszerűek, a magasabb szinteken, ahol a tudat, a választás, az érzelem működik, már más szabályok uralkodnak. Ezek is természetesek, csak összetettebbek, mint amikor egy sakktáblán tudod, hogyan mozognak a bábuk, de a játszma mégis millióféleképpen alakulhat. A szabályok adottak, a játék nyitott. A világ tehát nem egy isteni kéz által írt forgatókönyv. Inkább egy matematikai szimfónia, amely önmagát játsza, és néha még improvizál is. Ez a rend nem mesterséges, nem tervezett, de épp ettől csodálatos, és mi ebben a rendben vagyunk egy apró, érzékeny hang, de képesek vagyunk ráhangolódni a világegyetem dallamára, és talán még szólamokat is hozzátenni. Miért olyan különleges a tudomány, ha meg akarjuk érteni a valóságot? Képzeld el, hogy egy hatalmas, sötét szobában állsz, semmit nem látsz, de tudod, valami körülvesz. Egy pillangó is lehet, vagy egy tigris, vagy egy hatalmas könyvtár, vagy csak a saját képzeleted. Honnan tudnád biztosan? Ez az emberiség alapkérdése. Honnan tudjuk, mi igaz? Egyik válasz az, hogy érezni kell. Egy másik, megmondta a pap. Vagy így hiszik az őseink is. De van egy különös, alázatos, mégis meglepően hatékony válasz is, a tudomány. Miért bízzunk épp benne? A tudomány nem egy dogmarendszer, nem egy hivatal, ahol be lehet kérni az igazság nyomtatott példányát. A tudomány egy módszer, egy attitűd, egy hozzáállás, ami azt mondja, nem tudjuk biztosan, de próbáljuk meg kideríteni, és közben legyünk hajlandók tévedni. Ez már önmagában forradalmi. Gondolj bele, a világ legtöbb gondja abból fakad, hogy emberek túl biztosak a dolgukban. Vallások, politikai ideológiák, összeesküvés elméletek. Mind megkérdőjelezhetetlen igazságokat hirdetnek. A tudomány viszont azt mondja, egyelőre ez tűnik a legjobbnak, de ha új adat jön, újra gondoljuk. Ez nem gyengeség, ez a valódi erő. A tudomány különlegessége abban rejlik, hogy nincs benne tekintély. Senki sem hivatkozhat arra, hogy én vagyok a professzor, tehát igazam van. Egy 9 éves gyerek is cáfolhat egy Nobel-díjast, ha jobb érve van, vagy pontosabb mérése. A természet ugyanis nem udvariaskodik. Őt nem érdekli a státuszod, csak az számít, hogy mi működik. Sean Carroll szerint a tudomány legfontosabb ismertetőjele empirikus módszer. Ez azt jelenti, megfigyeljük a világot, feltesszük a kérdéseket, és adatokat gyűjtünk. A válaszokat nem belső megérzésből, nem ősi tekercsekből, hanem kísérletekből nyerjük. És ami még ennél is fontosabb, a tudomány folyamatosan frissíti magát. Mint egy jó szoftver. Ha kiderül, hogy valami nem úgy van, ahogy korábban hittük, nem tagadja, nem elnyomja, hanem elfogadja. Newtont Einstein váltotta le, de Newtont nem eldobtuk, hanem beépítettük. Egy közelítés, ami alacsony sebességnél tökéletesen működik. Ez nem ellentmondás, hanem fejlődés. És hogyan történik ez a fejlődés? Úgy, hogy mindig keresünk jobb magyarázatokat. A tudomány nem pusztán adatokat gyűjt, hanem modelleket épít. Elméleteket, amelyek előrejelzéseket tesznek, és ha ezek bejönnek, erősebbek lesznek. Ha nem, módosítjuk őket. Ez olyan, mintha a világot egy hatalmas puzzleként kezelnénk. De nem dobozból rakjuk ki, hanem a darabokból kell kitalálnunk a képet. És néha kiderül, hogy a kép, amit hittünk, csak egy sarka volt valami sokkal nagyobbnak. De mitől jobb a tudományos megértés, mint mondjuk egy vallásos hit, vagy egy filozófiai intuíció? A válasz ellenőrizhetőség. A tudomány nem zárt rendszer. Nem azt mondja, kígyj vagy hallgass. A tudomány azt mondja,
Próbáld ki magad, ismételd meg a kísérletet. Ha mást kapsz, nézzük meg, hol van a hiba. Ez nem mindig kényelmes. A tudomány gyakran megcáfolja a vágyainkat. Nem ad örök lelket, nem ígér túlvilágot, nem garantál igazságot a végén. De amit ad, az valami más, megbízhatóság. Egy világképet, ami nem attól lesz igaz, hogy szép, hanem attól, hogy működik. Gondoljunk csak bele, hová jutottunk vele. Látjuk a galaxisokat, amelyek 100 millió fényévre vannak. Tudjuk, hogyan született a szén az ősrobbanás utáni csillagokban. Megértjük, hogyan replikálódik a DNS. És igen, képesek vagyunk kvantumszinten irányítani elektronokat, vagy sebészi pontossággal vágni géneket. Mindez nem megérzés, hanem bizonyított tudás eredménye. A tudomány tehát nem mindent tud, de a legjobban tud kérdezni. És ez a kulcs. A világ tele van rejtéllyel. A tudomány nem tagadja ezt, hanem örül neki. A kérdések nem gyengeséget jelentenek, hanem lehetőséget. Lehetőséget arra, hogy közelebb kerüljünk az igazsághoz. Még ha soha nem is érjük el teljesen. És épp ezért, ha meg akarjuk érteni a valóságot, nincs jobb módszerünk, mint a tudomány. Nem azért, mert tökéletes, hanem azért, mert ő az egyetlen, aki bevallja, hogy nem az, és épp ezért képes egyre jobbá válni. Mit tudunk biztosan, és mi az, amit csak sejtünk? Állítsuk meg a világot 1 percre, és tegyünk fel egy gyerekien egyszerű, de valójában mélyen filozófiai kérdést. Biztos vagy benne, hogy a külvilág létezik? Mármint tényleg létezik? Vagy csak álmodod ezt a mondatot? Lehet, hogy most épp egy szimulációban vagy, egy tartályban, vagy valami kód a Matrixban. Őszintén szólva nem tudhatod biztosan, és ez nem egy sci-fi novella kezdete, hanem az emberi megismerés határának felismerése. Jean Carroll szerint, és vele együtt a tudományos gondolkodás azzal kezdődik, hogy elfogadjuk, a bizonyosság korlátozott. A világ megismerése nem arról szól, hogy tuti megmondjuk az igazságot, hanem arról, hogy egyre jobb becsléseket adunk rá. Egyre erősebb modelleket, egyre megbízhatóbb előrejelzéseket, de sosem végső, kőbevésett igazságokat. Ezért mondjuk, hogy a tudomány nem hitrendszer, mert a hit végleges, a tudás viszont frissíthető. A történelem tele van példákkal erre. A föld lapos volt, amíg nem lett gömbölyű. A nap keringett körülöttünk, amíg rá nem jöttünk, hogy épp fordítva. A betegség isteni büntetés volt, amíg fel nem fedeztük a baktériumokat. És még ma is, ha becsületesek vagyunk, azt kell mondanunk, amit tudunk, az valójában erősen igazolt elméletek. Nem abszolút bizonyosság, hanem nagyon kicsi valószínűséggel téves kijelentések. Ez persze nem jelenti azt, hogy minden csak vélemény kérdése. Van különbség aközött, hogy nem tudjuk biztosan, és aközött, hogy bármi lehet igaz. A tudomány épp ebben különbözik a relativizmustól. Nem mondja, hogy minden nézőpont egyenrangú, csak azt, hogy minden nézőpontot le kell tesztelni. És amelyik megbukik a valóság próbáján, azt el kell engedni. Akkor is, ha tetszett. Carroll azt mondja, ha megbízható világképet akarunk építeni, el kell fogadnunk, hogy minden tudásunk valószínűségi. Vagyis mindig van egy kis esély arra, hogy tévedünk. De ez nem bénító. Épp ellenkezőleg. Ez teszi lehetővé a fejlődést. Az igazság így már nem valami merev dogma, hanem dinamikus térkép, amit folyamatosan újra rajzolunk. A pontosságát nem az dönti el, hogy milyen régi, hanem hogy mennyire működik. És itt jön be egy másik kulcsfogalom, valószínűség. A modern tudomány nem fekete-fehér válaszokat keres, hanem azt vizsgálja, mennyire valószínű, hogy egy állítás igaz. Ha egy gyógyszer 10 000 tesztből 99-szer működik, az nagyon jó, de nem biztos.
Ha egy elmélet 100 éve minden jóslatát helyesen adja meg, az lenyűgöző, de nem sérthetetlen. A tudományos gondolkodás tehát olyan, mint egy tánc a valószínűségekkel. Nem keres végső örök igazságot, hanem megbízható modelleket, amelyekkel biztonsággal élhetünk. Persze ez nem mindig kielégítő. Az ember szereti az egyértelműséget. Jól hangzik, hogy ez így van, pont. Nehezebb elfogadni azt, hogy jelenlegi tudásunk szerint erősen valószínű, hogy így van, de nyitottak vagyunk új bizonyítékokra. És mégis ez az alázat az, ami a tudomány legnagyobb erénye. Mert a világ nem tartozik nekünk válaszokkal. Nincs kötelessége megértetni magát. Mi vagyunk azok, akik kérdezünk, és nekünk kell jól kérdezni. A gondolkodás tehát nem arról szól, hogy kimondjuk az igazságot, hanem arról, hogy megtanuljuk jól kezelni a bizonytalanságot. És talán ez minden tudás legmélyebb tanulsága. Nem az számít, mit tudunk biztosan, hanem hogy hogyan bánunk azzal, amit nem tudunk. Mert ebben rejlik az igazi bölcsesség. Nem abban, hogy mindig igazunk van, hanem abban, hogy tudjuk, mikor nem biztos, hogy igazunk van. És mégis haladunk tovább, kérdezve, tanulva, építve. Mi az élet? Dolog, folyamat, vagy illúzió? Képzeld el, hogy egy tábortűznél ülsz. Nézed a lángot, ahogy táncol, ropog, változik. A fa szép lassan eltűnik, hővé és fénnyé válik. Most jön a kérdés, a tűz maga micsoda? Dolog, vagy inkább eselély, vagy inkább folyamat? Pontosan így kell feltennünk a kérdést az élettel kapcsolatban is. A legtöbben úgy képzeljük el az életet, mint valami különleges anyagot. Egy életesszenciát, egy szikrát, ami vagy van valakiben, vagy nincs. És ha elmegy, akkor az illető meghalt. Ilyen egyszerű. De a modern tudomány mást mond. Azt mondja, az élet nem egy anyag. Nem valami, amit kimérhetsz, dobozba zárhatsz, vagy eltehetsz télire. Az élet folyamat, mint a hullám. A hullám nem maga a víz, hanem a víz mozgása. Nincs külön hullámanyag. Ugyanígy az élet nem más, mint anyagok működése egy bizonyos mintázat szerint. Sean Carroll úgy fogalmaz, az élet olyan, mint a tánc. Nem a láb, nem a mozgás, hanem a mintázat az időben. Ez a gondolat először furcsának tűnhet, hiszen az életünk olyan valóságos. De ha jobban belegondolunk, minden tapasztalatunk ezt igazolja. Mikor mondjuk valamire, hogy él? Akkor, ha anyagot cserél a környezetével, ha képes önmagát fenntartani, ha alkalmazkodik, ha információt használ, és ha képes valahogy önmagát reprodukálni. Egy mosógép sok mindent tud, de nem szaporodik. Egy láng terjed, de nem örökíti át a szerkezetét. Egy számítógép képes bonyolult dolgokra, de nem nő, nem gyógyul, nem éhezik. Az élőlény viszont mindezt egyszerre csinálja. De még ez sem írja le teljesen, mi az élet. Mert van benne valami más is. Önszerveződés. A világegyetem alapvetően a rendetlenség, entrópia felé halad. Ez a második főtétele a termodinamikának. Mégis valahol valamikor a káoszból szervezettség született. A semleges molekulákból sejtek lettek. A sejtekből élőlények. Az élőlényekből közösségek, társadalmak, ökoszisztémák. Ez nem csoda, hanem a fizika következménye. A megfelelő körülmények között, megfelelő energiaáramlás és anyagcsere mellett a rend lokálisan növekedhet, miközben globálisan az entrópia is nő. Ezért létezhet az élet a nap hőjével működő bolygón, miközben az univerzum egészében a káosz növekszik. Az élet tehát nem ellentmondás a fizika törvényeivel, hanem azok természetes kimenetele. Egy különleges, de nem különálló szintje a valóságnak. És itt jön a legfontosabb kérdés. Az élet célja vajon benne van a folyamatban? Vagy mi adjuk hozzá?
John Carroll szerint, és ezzel a tudományos világ nagy része is egyetért, nincs semmiféle előre meghatározott célja az életnek. Az evolúció nem irányít valami felé, nincs felső vezérlés, nincs menetrend. Az élet nem valamiért van, egyszerűen van. A baktérium nem akar túlélni, de azok maradnak fenn, amelyek képesek rá. Az állat nem azért küzd, mert tudja, hogy az élet értékes, hanem mert így lett szelektálva. A cél tehát nem előreadott, hanem utólag következik. És az ember? Mi vagyunk azok az élőlények, akik először tették fel a kérdést, miért vagyunk. És ezzel az élet öntudatra ébredt. A folyamat, amit életnek hívunk, hirtelen magára nézett. Elkezdett kérdezni, vitatkozni, szeretni, tervezni. Ez már nem csupán önszerveződés, ez önreflexió. És ez az, ami igazán különlegessé tesz minket. De még ez is egy fokozat. Nem külön világ, nem misztikus létezés. Csak a természet újabb szintje, ahol az élet már nem csak működik, hanem értelmez is. Összefoglalva, az élet nem dolog, nem tárgy, nem szikra, nem rejtélyes plusz elem. Az élet mintázat. Egy lenyűgöző, törékeny, önszerveződő, dinamikus mintázat. És ha eltűlik, nem az anyag múlik el, hanem az elrendezés. De amíg tart, addig világít, mint a tábortűz. És talán nem az a fontos, hogy meddig ég, hanem az, hogy melegít, fényt ad, és történeteket mesélünk körülötte. Ez az élet. Nem több és nem kevesebb. És ez bőven elég. Miért nem tudjuk elkerülni a halált? És miért nem is baj ez? Van egy kérdés, amit a legtöbben messzire kerülünk. Egy szó, amit igyekszünk körülírni, elviccelni, elodázni. Mégis ott lappang minden gondolatunk mélyén. Halál. Miért kell meghalnunk? Miért nem élhetünk örökké? Ha a technológia annyit fejlődött, miért nem tudjuk legyőzni ezt az utolsó akadályt? Sean Carroll szerint a válasz egészen egyszerű, mégis szokatlanul őszinte. Azért halunk meg, mert az élet, mint ahogy az előző fejezetben láttuk, nem egy dolog, hanem folyamat, és minden folyamatnak van eleje és vége. A tűz is kihuny, a hullám is elcsitol, az élet sem kivétel. Ez elsőre kegyetlenül hangzik, de ha mélyebbre nézünk, kiderül, hogy ebben a múlandóságban rejlik az élet egyik legszebb aspektusa. Kezdjük az elején. A fizika törvényei nem tiltják az örök életet. Tehát elméletileg lehetséges lenne örökké élni, csak épp gyakorlatilag nem az, mert minden, amit életnek hívunk, sérülékeny, sejtek bomlanak. DNS hibázik, a szervezet elfárad, a környezet változik, a nap egyszer elfogy, a galaxisok szétoszlanak, a világegyetem végül hideg, sötét és élettelen lesz. Nem azért halunk meg, mert bűnhődnünk kell. Nem vagyunk elátkozva. Egyszerűen csak ez a dolgok természete. És furcsa módon ez a felismerés nem elszomorító, hanem felszabadító. A halál elkerülhetetlensége ugyanis emlékeztet minket arra, hogy az élet értékes, mert véges. Nem lehet később élni. Nem lehet örökké halogatni a boldogságot. A végesség adja meg a jelen pillanat súlyát. Ha örökké élnénk, vajon ugyanúgy értékelnénk egy ölelést? Egy nap felkeltét? Egy jó beszélgetést? Valószínűleg nem, mert mindig lenne még egy nap, még egy lehetőség, még egy fejezet. De így most van az idő. A biológia oldaláról nézve is logikus a halál. Az evolúció nem az egyed túlélésére optimalizál, hanem a faj fennmaradására. Egy öregedő szervezet már nem hatékony, nem alkalmazkodik elég gyorsan, de ha helyet ad az utódoknak, az egész rendszer túlél. Az élet tehát nem örök, de önmagát örökíti, és ez már önmagában egyfajta halhatatlanság. Persze ma már vannak tudományos kísérletek az öregedés lassítására. Vannak sejtfiatalító technológiák,
génszerkesztés, mesterséges szervek. De még ha sikerülne is pár évtizeddel meghosszabbítani az életet, az örökkévalóság továbbra is kívül maradna a hatókörünkön. És most jön a legfontosabb kérdés. Ha úgy is meghalunk, akkor mi értelme bárminek? Carroll válasza egyszerű, mégis mély. Nem kell örökké élnünk ahhoz, hogy számítson, hogyan élünk. Az érték nem az időtartamból jön, hanem a tartalomból. Egy rövid élet is lehet teljes, mély, hatásos, szeretetteli, és egy végtelenül hosszú is lehet unalmas, üres, robotikus. A halál tehát nem az élet tagadása, hanem része annak. A határ, amely kijelöli a formát. Mint a zene végén az utolsó hang, mint egy vers utolsó sora. Épp attól lesz kerek, és talán még többről van szó. A halál az, ami emberré tesz minket, mert tudjuk, hogy nem tart örökké, ezért döntünk, ezért választunk, ezért kérdezünk, ezért szeretünk. Ha örökké élnénk, nem lenne kockázat, és ahol nincs kockázat, ott nincs bátorság sem. Tehát igen, meghalunk, jól élünk, nem hiába. És ez az, amitől az élet nem tragédia, hanem ajándék. Nem az öröklét teszi értékessé, hanem a felismerés, hogy csak egyszer van, és mi döntjük el, mit kezdünk vele. Mi a tudat, és tényleg a neuronok mesélnek önmagukról? Ülsz csendben, lehúnyt szemmel. Semmi sem mozog körülötted, és mégis ott bent zajlik az élet. Gondolatok jönnek, érzések áramlanak, emlékek bukkannak fel, tervek születnek. Mintha valaki beszélne belülről. Ki az? És honnan tud róla bárki, hogy ez történik? Ez az, amit tudatnak hívunk. Az önmagáról tudó elme. A belső világ, amit csak te látsz, és amit mégis minden ember magáénak érez. De mi is ez valójában? Létezik valahol? Vagy csak illúzió? És vajon tényleg igaz az, amit a modern idegtudomány mond, hogy az agy egyszerűen csak egy bonyolult biológiai gép, és amit tudatnak élünk meg, az csupán mellékhatás, egy szivárgó tünet, ha úgy tetszik. Sean Carroll szerint, bármilyen kiábrándítónak is hangzik, a tudat nem valami különálló lélekdolog, amit a test hordoz. Nem egy kis pilóta ül az agy mögött, hanem maga az agy, annak működése, a neuronok tánca hozza létre azt a tapasztalatot, amit mi tudatosságnak hívunk. Ez persze nem azt jelenti, hogy a tudat nem valóságos. Sőt, a tudat valóságosabb számunkra, mint bármi más, mert minden tapasztalatunk rajta keresztül szűrődik. A kérdés nem az, hogy létezik-e, hanem hogy hogyan jön létre. Az agy bármennyire is elképesztő, nem varázslat, hanem biológia. Körülbelül 80 milliárd idegsejt kommunikál egymással. Minden másodpercben 1000 milliárd kapcsolódás történik. Elektromos impulzusok, kémiai szinapszisok, agyhullámok. Mint egy hatalmas szimfónia, csak épp a karmester is ott ül a zenészek között. És ez a szimfónia önmagáról kezd mesélni. A tudat tehát nem egy külön dolog az agy mellett, hanem maga az agy működésének egyik mintázata. Egy magasabb szintű szervezettség, ahol az információ nem csak feldolgozódik, de visszatükröződik önmagára. Ezért lehet az, hogy önmagunkra tudunk gondolni. Ezért tudunk a gondolatainkon gondolkodni. Ezért tudjuk kimondani, én vagyok. Carroll egy fontos elvet vezet be, az emergens viselkedés elvét. Ez azt jelenti, hogy egy bonyolult rendszer, például az agy, képes olyan tulajdonságokat produkálni, amelyek nem vezethetők vissza egyetlen sejtre, egyetlen kémiára vagy fizikai törvényre. A tudat tehát nem több, mint az agy, de több, mint az alkatrészei összege. Gondoljunk csak a vízre. Egyetlen vízmolekula nem nedves, de ha sok van belőle együtt, létrejön a nedvesség. A tudat pont ilyen. Egyetlen neuron nem gondolkodik, de sok együtt már igen.
Persze ez nem válaszol minden kérdésre. Még mindig nem értjük pontosan, hogyan keletkeznek az érzések. Mi az én forrása? Hogyan jön létre a szubjektív élmény, amit filozófiai nyelven kvália néven ismerünk? Az, hogy milyen érzés valaminek lenni. Milyen pirosat látni. Milyen fájdalmat érezni. Milyen szerelmesnek lenni. Ezeket ma még nem tudjuk mérni. Nem tudjuk lefordítani bitekre. De az irány világos. A tudat az anyagból születik meg, de nem redukálható egyszerű anyagra. És van ebben valami gyönyörű. Mert ha igaz, hogy csak atomok vagyunk, akkor ezek az atomok verseket írnak, zenét hallgatnak, nevetnek, sírnak, egymás kezét fogják, döntéseket hoznak és értelmet keresnek. A tudat az anyag legnagyobb varázslata. Nem természet fölötti, de természet feletti, a szó legszorosabb értelmében. A természet egy magasabb szintű szerveződése, ahol az univerzum önmagára néz. Ahogy Carl Sagan mondta, az univerzum módja arra, hogy öntudatra ébredjen. Mi pedig ennek a pillanatnak vagyunk a hordozói. És ez nem kevés, ez elképesztően sok. Hogyan lehet értelmesen élni egy céltalan univerzumban? Üdvözöllek a NetTanár csatornán. A mai napon azzal a kérdéssel nézünk szembe. Hogyan találhat értelmet az emberi élet egy olyan világban, ahol a csillagok közömbösek, és a természet törvényei nem ismernek szándékot? Kérlek, kísérj végig ezen a gondolatmeneten, és a végén várom a véleményedet a kommentek között. Az ember évszázadokon át kereste a válaszokat az égden, a szent könyvekben, a papokban, a csillagok állásában, vagy éppen a királyok isteni felhatalmazásában. Az volt a kérdés, miért vagyunk itt, és a válasz mindig valami nálunk hatalmasabbtól jött. Egy céltudatos univerzum, egy kozmikus terv, egy isteni gondviselés képzete adta az értelmet. A világ nekünk szólt, értünk volt, de a modern tudomány mást mond. A világ nem értünk van. A kvantummezők, a gravitáció, az entrópia nem tartanak fenn erkölcsi törvényeket. Nem mondják nek, hogy mi a jó és mi a rossz. Nem ígérnek jutalmat vagy büntetést. A természet kegyetlenül őszintén közömbös, és ez ijesztő. De Sean Carroll szerint ez nem tragédia, hanem lehetőség. Ha az univerzum nem ad nekünk előre gyártott célt, akkor mi alkotjuk meg magunknak. Ha nincs beépített jelentés, akkor mi vagyunk azok, akik jelentéssel ruházzuk fel a dolgokat. Nem vagyunk játékszerek, hanem szerzők. Ez a poetikus naturalizmus lényege. Egy világnézet, ami elismeri, a természet minden törvényei szerint működtet, mégis teret ad annak, hogy emberek, közösségek, kultúrák és szerelmek létezzenek benne, méghozzá jelentéssel. Az élet értelme tehát nem ott van valahol, hanem itt, közöttünk, bennünk, egy beszélgetésben, egy ölelésben, egy jó könyv lapjain, egy célban, amit kitűzünk, vagy egy küzdelemben, amit végigcsinálunk. Az értelmet nem találjuk, megalkotjuk, és nem kell hozzá örökké valóság. Nem kell hozzá, hogy minden tettünk beíródjon a csillagok közé. Az értelmes élet nem attól értékes, hogy örökké tart, hanem attól, hogy itt és most valódi. Gondolj csak bele, egy színházi előadás is véget ér. Egy koncert sem tart örökké, de attól még katartikus, emlékezetes, felemelő lehet. Az emberi élet is ilyen. A múlandóság nem ellensége az értelemnek, hanem forrása. Carroll azt mondja, nem azért számít valami, mert örökké tart, hanem azért, mert mi döntünk úgy, hogy számít. Ez a szabadság ijesztő is lehet, mert felelősséggel jár. Nem mondhatjuk azt, hogy csak parancsot teljesítettünk, vagy ez volt megírva. A döntések a miénkek, az értékek is. Ez pedig nem elidegenítő, hanem emberközpontú.
A világ nem szolgál ki minket, de lehetőséget ad rá, hogy mi kiszolgáljuk egymást. Hogy szeretetet adjunk, közösséget építsünk, fejlődjünk, és átörökítsük valamit azoknak, akik utánunk jönnek. Nem kell, hogy a világnak értelme legyen ahhoz, hogy az életnek lehessen. És ha egyszer majd az utolsó sejtünk is elcsendesül, az utolsó gondolatunk is elhal, akkor is elmondhatjuk, itt voltunk, alkottunk, szerettünk, és értelmet adtunk a csillagok közönyének. Ez pedig nem kevés. Ez minden. Köszönöm, hogy velem gondolkodtál ebben a podcastben. Ha tetszett, írd meg a véleményedet, és mondd el, te hogyan találsz értelmet a világban. Ha még nem tetted, csatlakozz a NetTanár közösséghez, iratkozz fel, nyomd meg a kis harangikont is, és fedezd fel a többi videónkat is. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Köszönöm, hogy végighallgattad ezt a podcastot. Jó érzés tudni, hogy vannak, akik velem együtt keresik a válaszokat a nagy kérdésekre. A mai téma talán kicsit filozofikusabb volt a szokásosnál, de pont ez benne a szép, hogy néha megállunk és ránézünk az életünkre egy távolabbi perspektívából. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak megosztanád, te hogyan látod a világ értelmét, írd meg bátran kommentben. Minden hozzászólás érték, mert együtt gondolkodni mindig több, mint egyedül elmélkedni. Ha szeretnél a háttérben is támogatni, és részese lenni annak, amit építünk ezen a csatornán, nézd meg a csatornatagság lehetőségét is. Egyre több extra tartalom is vár rád. És persze, ha még nem tetted, iratkozz fel, nyomd meg a kis harangot. Így biztosan nem maradsz le a következő témákról sem. Ha van kedved, nézd körül a többi videón között is, rengeteg érdekes kérdés vár még felfedezésre. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit. NetTanar. Stay curious and discover the wonders of the world.